Üdvözöllek! Szántai Zsolt vagyok, egészségmentor. A heti hasznos tanácsok pár percben című videórovatomat láthatod, illetve hallhatod, amit abból a célból hoztam létre, hogy segítsek elérni egy magasabb energiaszintet, egy jobb egészségi állapotot, illetve egy ideálisabb formát az egészségtudatosság jegyében. A mai témánk, hogy mik azok a paradigmák, és hogyan befolyásolják fejlődésünket. Először érdemes beszélnünk egy kicsit az elmének a működéséről. Az elmének 3 szintje van. Az egyik az úgynevezett tudatos elme, a másik a tudat alatti elme, a harmadik pedig a tudat feletti elme. Először beszéljünk a tudatos elméről. A tudatos elme valójában elménknek a gondolkodó része, folyamatosan mérlegel, analizál a bejövő információk alapján, döntéseket hoz, és a rövidtávú memóriánknak is ez a tárhelye, tehát gondolkodásunk logikus része. Aztán van a tudatalatti. A tudatalatti a hosszú távú memóriának a tárhelye. Valójában minden élmény, minden információ rögzül a tudatalattinkba, ami egész életünk során hatott ránk, illetve tapasztaltunk vagy befogadtunk. És a tudatalatti, illetve a tudat nagyon szoros kölcsönhatásban és összefüggésben van, ugyanis amit a tudatos elme beenged a tudatalattiba, az ott gyökeret ver, és utána befolyásolja a tudatos elmének a működését, tehát visszafele is hat, és befolyásolja a döntéseinket és gondolkodásmódunkat. Ezen kívül van még a tudat feletti elme. A tudat feletti elme valójában a végtelen intelligencia, és a megfelelő technikákkal ugye erre rá lehet csatlakozni, és onnan is lehet hívni információkat, de erről inkább beszéljünk majd legközelebb. A tudat alatti, amit most szeretnék egy kicsit kiemelni, azért nagyon fontos, mert ez összefüggésben van a paradigmáinkkal. Ugyanis a paradigmák olyan berögzült gondolati minták, amit feltétel nélkül igaznak hiszünk, mert a forrás, ahonnan azt származott, ahonnan azt megtanultuk, azt úgy gondoltuk, hogy hiteles, és elfogadtuk, magyarán beengedtük a tudatalattinkba. Na most ilyen forrás általában a szüleink, a tanáraink, a barátaink, illetve minden olyan forrás, amire úgy gondoljuk, hogy hiteles, és utána meg sem kérdőjelezzük annak a gondolati mintának a valódiságát, a helyességét, hanem azt mondjuk, hogy bizony az úgy van. Mert ezt meg ezt én úgy tudom, valójában a paradigma az egyenlő a hiedelmeinkkel. És ezek a hiedelmek, ezek nagyban befolyásolják döntéseinket, gondolkodásmódunkat, illetve azt is befolyásolják, hogy egyáltalán hogyan látjuk a világot, mit veszünk észre valójában a világból. Ezért, hogyha gyökeres változásokat akarunk elindítani, és ha valamilyen területen nem vagyunk elégedett az életünkkel, akkor ott érdemes megvizsgálni a paradigmáinkat, hogy ezek a paradigmák valójában támogatják-e az életünket, vagy pedig nem. Egyáltalán igazak, vagy pedig hamisak. Hiszen a paradigma lehet akár hamis is. És ez az életmódváltás terén is pontosan így van. Mondok erre egy konkrét példát. Egyszer eljött hozzám egy nagyon kedves úriember, aki azt mondta, hogy Zsolt, segíts, mert úgy érzem, hogyha ezen az úton haladok tovább, akkor előbb-utóbb nagyon csúfos vége lesz az életemnek. Igen, majdnem 200 kilóra sikerült magát felhízlalnia. És egyből elkezdtünk a mentális területtel foglalkozni, és amikor eljutottunk a paradigmákhoz, akkor ennek az úriembernek volt egy olyan paradigmája, hogy ha minél kevesebbet eszik, akkor annál többet fog fogyni. Én pedig mondtam neki, hogy ez nem így van. És azt mondta, hogy ne mondjam már, hát de ő ezt hallotta az orvosoktól, ezt hallotta a dietetikusoktól, hiszen kipróbált 0 kalóriás klinikai diétát is, aztán volt 600 kalórián is, meg hát ugye fizikailag is ez így működik, ha kevesebbet eszünk és többet elégetünk, akkor fogyunk. És én megmondtam neki, hogy nem, ez egy téves paradigma. Úristen, mi az, hogy téves paradigma? Hogy lehet az, hogy ha kevesebbet eszem, akkor mégsem fogyok? És azt mondtam, hogy azért nem így van, mert a szervezetünk nem így működik. Például, hogyha azt eszed, ami mondjuk pont a hormontermelő mirigyideit ingerli, akkor olyan hormonális egyensúlytalanságot tudsz okozni, aminek következtében hiába eszel keveset, folyamatosan hízni fogsz. És hát bizony, ezt az úriembert először újra meg kellett tanítani enni, és természetesen egy olyan diétával, ami pontosan az ő szervezetének volt megfelelő, és felül kellett írni ezt a paradigmát. Szóval ezt hívják paradigmaváltásnak, amikor az ember eljut arra a pontra,
amikor folyamatosan falakba ütközik, hogy előbb-utóbb megkérdőjelezi, hogy lehet, hogy a hiedelmeim hamisak. Lehet, hogy az a dolog nem is úgy van, amiről én úgy gondolom, hogy az az igaz. Egyébként ehhez érdemes kérdéseket feltenni, és utána pedig mélyen megvizsgálni azt, hogy valójában az én tudatalattimban, az én fejemben milyen program fut, mi az én véleményem erről, mert lehet, hogy ez a valóságban nem is úgy van. Én most szeretnék feltenni egy kérdést, ez a kérdés pedig pontosan egy ilyen paradigmaváltással függ össze, és az életmódhoz kapcsolódik, hogy szerinted, ha valaki túlsúllyal, krónikus fáradtsággal, vagy pedig betegséggel küzd, annak mi az első számú kiváltó oka? A genetika? Vagy a környezeti hatások? Vagy a különböző fertőzések? Vagy a táplálkozás, mondjuk a helytelen táplálkozás? Vagy a mozgásszegény életmód? Vajon mi lehet ennek az oka? Nagyon érdekes, mert mindenkinek ugye más van a fejében, hiszen ahány ember, annyi világnézet, és valaki azt mondja, igen, hát szerintem, ha valaki túlsúlyos, akkor az első dolog, amit meg kell vizsgálni, az a genetikája, hiszen ezt örökölte, ezt hozta a családból. Vagy valaki inkább úgy gondolkodik, azt mondja, hogy hát igen, hogyha én betegséggel, túlsúllyal küzdök, akkor elsősorban a környezeti hatásokat kell megnézni, mert valószínű, hogy ez okozza nekem a problémát. Aztán valaki meg azt mondja, hogy hát igen, lehet, hogy a táplálkozásomon kell változtatni, mert hogyha máshogy ennék, vagy kevesebbet ennék, akkor biztos le tudnék fogyni. Aztán valaki meg úgy gondolkozik, hogy hát igen, hogyha életmódot akarok váltani, és egészségesebb akarok lenni, akkor el kell kezdenem sportolni, mozognom kéne, és akkor biztos az lenne a nyerő, az lenne a megoldás. Van, aki pedig azt mondja, hogy hát igen, hogyha azt a vírust azt nem kaptam volna el, vagy az a fertőzés nem ért volna el, akkor biztos, hogy nem lenne ez a problémám. Na most a helyzet az, hogy az első számú kiváltók abban, hogyha valaki túlsúllyal, krónikus fáradtsággal, vagy akár betegséggel küzd, az a gondolkodásmódban keresendő. És itt jön egy nagy paradigmaváltás, hogy úristen, mi köze van a gondolkodásmódnak ehhez a területhez, ehhez a témához? Hát bizony nagyon-nagyon sok. Hiszen a gondolataink befolyásolják az érzelmeink robbantanak meg minket tettre, cselekvésre, tetteink pedig fogják hozni az eredményeinket. A gondolkodásunk fogja meghatározni azt, hogy például hogy vélekedünk egy diétának a helyességéről. A gondolkodásmódunk fogja meghatározni azt, hogy egyáltalán milyen szokásokat veszünk fel. A gondolkodásmódunk fogja meghatározni azt, hogy mondjuk hajlandóak vagyunk-e eljárni, edzeni vagy sportolni. A gondolkodásunk fogja meghatározni azt is, hogy mondjuk milyen környezeti hatásoknak vagyunk kitéve, mondjuk, hogyha tudjuk, hogy egy negatív környezeti hatásban vagyunk, akkor egyáltalán abból hajlandóak vagyunk-e kilépni, vagy pedig azt mondjuk, hogy ez van, ezt kell szeretni. A gondolkodásmódunk fogja azt is meghatározni, hogy például milyenek az emberi kapcsolataink. És hát ugye egy rossz párkapcsolat például borzasztó negatív hatással tud lenni a szervezetünk működésére is, és a gondolkodásmódunk fogja meghatározni azt is, hogy ebben mondjuk berekedünk, vagy pedig úgy gondoljuk, hogy akkor ezen változtassunk. Szóval a probléma gyökere, hogyha valaki túlsúllyal, krónikus fáradtsággal, vagy akár betegséggel küzd, az a gondolkodásmódban keresendő, és itt kell először elindítani a változást. Én nem győzöm hangsúlyozni, hogy ha valaki életmódváltásban gondolkodik, akkor 3 területre érdemes rátenni a fókuszt. Az első és legfontosabb a gondolkodásmód, a második az a táplálkozás, a harmadik pedig a testedzés. De 50% jelentősége a gondolkodásmódnak van, 35% jelentősége a táplálkozásnak, és csak 15% jelentősége a testedzésnek, és még az is nagyon fontos, hogy hogyan kezdjük ezt a sorrendet. Először fejben kell rendet tenni, aztán érdemes rendbe tenni a táplálkozást, majd pedig el kell kezdeni okosan edzeni. Szóval én azt kívánom, hogy te is legyél tudatos, vizsgáld meg gondolataidat, vizsgáld meg hiedelmeidet, vizsgáld meg paradigmáidat, és hogyha gyökeres változást akarsz, akkor ott cserélj, ott nézd meg, hogy mi okozza a probléma gyökerét, hiszen Einstein is azt mondta, hogy az előttünk álló súlyos problémákat nem lehet a gondolkodásmódnak azon a szintjén megváltoztatni, ahol azt létrehoztuk. Úgyhogy kezd a gondolkodásmódod megváltoztatásával, és meglátod, hogy teljesen más eredményt fogsz kapni. Sok sikert hozzá, és szép napot!